Tessék repülés itt válnak a Gaurészki sátornál. Tehát Putyin, hogyha hallatnak, akkor itt van 3 ember, aki szeretne repülni. Srácok, menjetek oda a BMW-hez. Skytaxi.hu, ott a BMW-hez fog érkezni majd a pilóta úr. Miniszterelnök Putyin. Abba azt a motor nincs. Lehet, mentek egy kört vele. Amúgy hol a cél? Nem tudom, nem látom. Lehet elvinni. Ő ott az kellene menni. Mennyi volt?